volt venni? Ja, ma veszem. Csá, Krisz. Szabika. Csillag. Mit csinál? Én futok fel várba. Ok. Én is megyek. Azon a szeron vagytok a... Feljött! Jövök én, Fogsz. fel. Gyertek, Ja, azt te gyertek vagy. fel! Foxit csapjad. Ó, te kilöktek, jó van. Hol Fireboy? Annak olyan hackje van, nem hiszed el. Ugye, Csabi? Annak hackje van. Kinek? Ja, Annak a ja, Foxnak. Kende 33-nak olyan hackje van, hogy PvP arán kívül tud lőni embereket. Ja, Kendall 33-nak, Sky 4-en olyan hackja van, hogy van pullos íja, és tudod, egy ilyen délszettes is neki 2 lövés, közben nincsen PvP arénában. A gyerek azt hitte kilököltenem. Ja, ott lövi az embereket ott a bölcsisaknál. Azt én is megtudom. De nem a fán, hanem csak úgy van a fa, gyertek már, help! Jövök, de Hol? úgy kilökött, mint a szra. Nem érdekel, csak egy pozet. Nem Jöttek, nem jöttek ketten. Köszönhetem. Én mindjárt jövök. Hol? Fireboy Hood. Igen. Meg elment Szabika. Hát, Zik, ez most miért laggolok így kicsit? Na, gondolom, Én is. videó. nem Te kilöktek. vagy Bundi 8, Ha, akkor én vagyok Kriszvé. oksa. Tudja. És erre meg kidobja a potit, hát grot. Enderpearl. Na, Azt mondja Enderpearl. Pörn, Enderpearl. X. Jön a gyerek. Erőt, Nem hiszem el. gyorsos átüti. Hát, Hol vagy? help! És kilök! Mondtam, hogy help! Én megyek Jön, entre mentek, szorítóba. kettő vannak. Hova? De ne szorító! Hát engem várba löktek ki. Engem is Ott nyilván, kilöktek. hogy kilöknek. Amúgy Bence, sorry, én voltam, csak benned állt a gyerek. Bence, én voltam. Nem voltál, te még ott sem voltál várba. De ott voltam. De ott voltam, én voltam. Én löktelek oda már eleve a sarokba, és én löktelek ki. Hát akkor meg kap be. Nem csak amúgy meg kilöktem az egyiket, de a másik meg, tehát ott ugráltam a a szélén, azt a másik meg kilökött. Tehát mi más tett na? Ne, aki már, írd ki azt, hogy aki már szorító, aki nem jön, az gyenge, dob. De és ránk nem vonatkozik, érted? Írd ki, hogy Kettőnek Most nem nem, volt. mert akkor ma kijövök szorítóból. Én nagyon laggolok, ne írjátok ki, hogy aki mert az én belaggoltam. Bence, hol Én is vagy? laggolok egy kicsit. Már most meg nézek. Enderpearl. Ne, Rika Foxynak Simbaba milyen rám neki jött, van? Simbaba rám jött. Rika Foxy. Hallod? Rika. Hullasztottam Foxit, meg Faort, Patrikot. Segíts! Akkor szövi van. Persze. Ezt csapjad. Mondjuk beúzva. Ne, ez én vagyok. Ne csapjam. Csapjad a gyerekét. Csabi, emlékszel? Günther Funund! Jó, oda kell beszélni. Csapjad Én baltára. mindjárt csak tudok a... Csabi, Günther Funund XD. Ok. 2v1, amikor te ma elmentél, az nagyon 2v1 amúgy. Gyere, Karcsika. Karcsika a gyereknek az vat. Hogy zámál Simbaba? Hingaga, lent vagytok szorítóba? Ja, Ja, 2v1-be csapjuk a gyereket. Úgy van, Bundi, koptassad. Úgy nekem is kell kopnunk. Repair. Így. Húzzál le, Simbaba!
Még nem vagyok beerőzve. Gyorsan. Beiszom a szopós Nem erőt. hagyjad őket, Nick. Amúgy én is lent vagyok, csak úgy mondom. Jó, tudjuk. Nyúj, kapott, halt, Van. meghalt. Meghalt. Ez hullott. Hullik. Halt. Hullik. Jó, meghalt. Van, ez már meghalt. Ez az én Jó, kaptam. meg 0,5 dolcsit kaptam. Hány Ez ez? gazdag a gyerek. Nekem most van a killekből Rafael, 216 Rafaeloztam. dolcsink. Most kicsit Na, így De menjünk akadok, ne innen, üss. menjünk innen. De nincsen Nem nővelem. Vágj, Vagy vágyat. Melvért, erő. ne menjetek ki, ne menjetek ki. Várjál. Jaj, de nem már. Kicsapjuk őket hárman. Jó, én mindjárt jövök, csak viszek kimentem. magammal rendőrön. Én is. Akkor gyertek, vár. Ó, de ott Csak ki fognak kijöttek. lökni, nekem nem hátrás a kardom. Nekem igen. Nekem is. Csabi, te kikeringőzöd is lekoptatod. Vannak fenn? Ó, van egy gyermek, de ennek nem hátrás a kardja, nyugi. Vigyázz, Én ellököm. Kriszli. Ja, ezt már Nekem kicsaptam. hát- Ezt a Foxit is kicsaptam, meg ezt a gyereket egymás után. Egyszer. Itt a gyerek, Dög le valahogy. itt a belgyerek. De ne engem csapjál már A be. ketten fent voltak. Aj, sorry. Megy a gyerek. Jó, akkor a ben. Így. De engem Mi ez miért a csak két? akadás? Mi ez? Engem is sok. Itt akadok videóba. Ez nem igaz. Miért megy? Hát megy. Kapott egyik, kapott a Patrik. Kapott a Patrik, hol van? Itt Már van, de már felvette. felvette. Bence, vigyázz. Kilököm. Az leugrott szépen. Úgy. Dobjuk ki valahogy. Jöttem. De az jó, hogy akadok videóba. Nagyon. Milyen videó? Hát mondtam már, hogy 100-szor. Amúgy lekopott a nacia, de nem hullott. Azt amúgy hogy? Persze, Ja, bocs, De téged. nem. Hogy, hogyha bemegy... Lög. Jó, mellett se kapott. De, Most kellett volna ölni. Most már csak kilökést megyünk, mert... ó, de Szedtek nekem cserét. nem hátrás. Nekem élő csújtott. Bence, Fog. nekem meg hátrás. Akkor menj vissza spawnra, kicsapjuk. Vagy ő csap ki minket. Na menj. Ja, érzi a gyerke, hogy... Kopni Az fogok. mi az? Ne! A map széle jó van. A fasz. Map széle. De köcsög. Ó, Krisztián, bocs. Map széle. Köcsög. Spawn. De Csabi enderpearl vissza. Jó. Nehogy! Jaj, sorry! Nehogy! Fú, te! Úgy De beszartam, bazd megijedtem. meg. Hát, de hát engem ölnek 2v1-be. Segíts, ki is írták chatbe. Hát, Itt vagyok Azt- fent. Léci, nem De fent nem vagy. van, Kriszli. Fú, te majdnem. Segíts! Nem fent vagy. Nem fent vagyunk. 3v1, kösz. Várjál, jövök. Mi is megyünk. Megyek, Bence, menekülj, Bence, menekülj. Ezek lekoptatok, mint állat. Hát te, jó van. Így laggosban nem jó PvP-zni. Én nem... Majdnem előttem. Mert A most kenyát. videózok, azt... Jó van. Jaj, sorry. Én Lehet, utána hogy amúgy textúrát kéne cserélni. Lelöktem. De Bence! Lelöktem a gyereket. Favágó. Lehet, hogy átcserélem a textúrán most, mert... Hát így akadok. De figyelj, ezt nem laggoltam. Ez a... Amit én átküldtem. Videózok, szóval... Végy már addig. Cserélek. Most a Fun PvP. Jön egy gyerek, jön egy gyerek, jön egy gyerek, jön egy gyerek. rakom be, hát ha nem laggolok azzal. És nehogy kidobjon MMC, mert... Shiftelj, shiftelj! Shift. Shift. Rád írtak, hogy 1v1-je. Jó, észrevett a gyerek. Nehogy kidobjon MMC.
Vigyetek. Több, de Ence ne menj el. Szorítóba, figyelj, hullani fog. Befagyottam a CMK. Krisztián, Úgy van. Kidobott. Nem, jött a gyerek! Jött a gyerek, Bence! Help! Bence, itt a gyerek! várjál. De ne várjál! Nem azt mondta, hogy várjál! Nem. Ja, ez akar velem egyezni. Igen, és ez jött! Úgy van, menekülj el, menekülj is el! Ezek 3v2-be megy csak nekik. Bence, szerintem meneküljünk. Nagy feltörjék. Nem menekülök, én nem vagyok félős. Jó, de menekülni kell, már nincs erőm se gyorsan. Segíts, Amúgy nem tudom miért Jó, megyek mondtam elő. magam, de valamiért biztos. Menekülj, jó. Amúgy ugye, ha visszamegyek, nem halok meg, remélem. Nem, csak ugyanott fogsz éledni, csak nem leszel beópézva. Ja. Bérelt skipöfpö. Most tehát látjátok melyik szerún voltunk. Bérelt 4. Ide bolyhón. Jó, nem volt. Na, most beraktam a fan PvP-t, ezzel nem laggolok annyira. Ti most hol Vannak vagytok? ott? Fent, várba? Vagy De hogy, szorító? hát engem kilöktek. Engem, Ja, hát én én meg szorítóba vagyok. elmondtam. Bence, téged nem is löktek. Mondom, én elrohantam, mert kellett a pótszer. Karcsika bekopott. És Megint bekopott a karcsika. Szullott. hol vagy? Itt én szorítóba vagyok. Gyerekkel 1v1-ezek, nem vagyok beupézva, nem tudod kicsapni. Nem megyek. Az a gyerek nagyon tud. Ki jön velem, vár. Én most szorítóba vagyok. Csabi, menjek? Tőlem jöhetsz, ha akarsz. Gyerek Jó, bekopott, akkor én is. felvette a pótját, Istenem. Na van, én addig tartom a frontot a várban. Nem. Ópe. Jó, Gyorsaság. mutassuk a tímet. De nem Team. de csapjuk. De De team. legyen már Nem. PvP a videóba. Istenme. Vagy téged Jó, is most ha kihúzom. videózok, akkor szerintem a fan PvP lesz benne, mert ez nem laggolok annyira most. Szóval akkor most ez a textúra lesz, ha videózok. Ilyen 15 percesre terveztem, vagy 14. Én mivel veszed? Hát van az Overwolf-ban ilyen videócucc, és azzal. És az Overwolf az mire is jó? Teljesen lehet így izélni, azt hiszem arra letölteni. És a TS az mi is? Hát TeamSpeak. Tudod mi az, nem? Mi? Tudod, TF2? TeamSpeak. De az mi? Nem mi? Azon is lehet beszélgetni. Istenem. Úgy Jó, bejöttek. bejöttek vagy 10. Ez jó lesz. Ja. Jött megint a karcsika. Azt amúgy rohadt könnyű De bekoptatni. azt ne hagyjátok elspannolni. Karcsikát, azt rohadt könnyű bekoptatni amúgy. Szullasztottam már olyan 10-szer. Köbö. Ó, max 5-ször, na. Nem mész fel, Elpusztattam. begyújtsz. És lehet, hogy ilyen hogy például ilyen hétfő meg kedden lehet nem lesz videó. Ne, hagyjál! Ne, hagyjatok! Nem szabad, hogy felmenjen! Leesett! Ment! Hát ott van, repailozik. Ne engedd.